Puna Adrián, 24.3. Oké, állj el a rúd alá. Húzózkodó rúd. Tíz, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Mehet! Mondd neki az idejét, hogy körönként hogy áll. Egy perc 5. Tudós is. Kettő 48. Várj még. Gyere, kezd el! Gyere, kezd el! Négy 30 volt.
Gyere, Adrián. Kezd el. Kezd el. Ahogy esik szét, leégünk jól. A fogásod nem gyere. Rázd le és kezd el. Gyerünk. Kezd el. Gyere, Adrián. Na, gyerünk. Hat 30. Utolsó eljön? Igen. Még gyorsan váltottam. Magyarázik, amit ellátom. Ettől nem állsz el jól. Nem ettől szokott, de... Gyere! Gyere! Ne tedd le! Fújjon! Azaz. Köszönöm. Így Gyere! is van. Leráz! Adrián, leráz és kezd el. Légy szíves, jó? Mert ez az utolsó köröd, és ez most jó lesz. Gyere! Gyere, Husikám! Jó, tök jó, még 8 alatt vagy. Gyerünk! 7-20-nál vagy. Oké? Idáig még. Gyere, ott van 4. Perc szerint a Gyere, kezd el! válaszolatok kellenek nagyon. Gyere, ez az. 1. Gyerünk, 2. Gyere! 3. Ne tedd le! 4. Gyerünk! Rázd le és kezd el! 55-kor elkezded, mindjárt mondom. 5, 4, 3, 2, 1, most! Gyerünk! Kezd el! 1, 2, 3, 4. Leráz! Gyere! Menjél vissza! 5, 6, 7. Nagyon jó. Leráz és vissza! Adrián, menjél vissza, légy szíves. 8. Gyerünk! 9, még egy! 10. Jó. Idő. 8:30-nál tartunk most. 90. Nem, 9:28-nál lesz. Na, így el nagyon messze. Le kell videózni. De csak a levegőt figyelj. 28 másodperc. Rázd le, most púderezzél be. Rúd alatt állsz. Leráz. Nyugi. 4, 3, 2, 1. Most. Tessék! Kezd el, Adrián. Nagyon jó az idő, csak kezd el. Ez az, gyerünk! 1. Gyere! 2. Ez az! 3. Gyerünk! Ez az! 4. Dobd el! 5. 4. Gyere! Ez az. Gyere! 1. 2. Nagyon jó. Gyerünk! Még egy! Egy. Gyere! Ez az! Így! Nagyon szép! Leráz! Most vagyunk 10:30-nál. Nagyon jó vagy. Ebben simán benne van a 2 kör, úgyhogy kezd el kérlek szépen, jó? Gyere, Adrián! Gyerünk!
Gyerünk. 10:50-nél vagyunk, kezd el. Ez az. Ez az. Ez az. Egy. Nagyon Gyönyörű. szép. 2. Gyerünk. Gyerünk, Adrián. Gyere. Úgy is. 3. Így szép, jó. Szép, ezt a tempót tart. Tizenegy 30-nál vagyunk. Ez az, 4, gyerünk! Gyere! Gyere! Azaz. Nagyon szép, gyerünk! Még 2. Gyere, csak 2. Csak 2. Azaz. Ez az! Gyere, még Adrián, egy. gyere, gyere, gyere! Még egy, gyere. Gyere, 1, és már kezdheted a második körödet, ez nagyon szép, gyerünk! Nagyon szép, gyere, gyere! Ez az! Úgy Gyerünk! is van. És Nagyon jó. gyere, gyere! 12:30-nál vagy, gyere! Traszternek kell fordulni, muszáj válaszol a pont még. Okosan az itt a Traszter, nem húz nagyon el az időt. Gyere! Még 2 perc 20 van hátra még. Kezd el. Azaz. 1, Gyere, 4-et. 2, Sok láb. 2. 3, Gyere, még egy kell, még egy. 4, nagyon szép! Nagyon szép! Jó. Most már csak 3, Adrián, és már mehet a muscle up. Oké. Vársz Szeretlek! egy 10 másodpercet. Oké, készülsz. 5. Nyújt, beülve veszed föl. Na gyerünk, Csak mehet. 3, csak 3. Gyere, csak 3 van. Ez az! Így Na is marad van. több mint 1 percet. 1. Gyere! Ezt nem teszed le, gyere még egy. Gyere, még egy! Így is Nagyon van. szép! Lerász! Több Lerász! mint 1 percet van, 1 perc 20 van hátra. Gyere, Adrián, meg kell lennie! 1 percnél legkésőbb kezded. Gyere! 1 perc 10. Gyere, Adrián! Ez az! Nagyon jó. Gyerünk! 1. 1 1 percet van, gyere, Adrián, gyerünk! 6-ot kell még, gyere! Gyere, 10 Gyere. másodpercenként egy. Gyere. Gyere! Na még egyszer. Gyerünk! Gyere, már is mész föl. Gyere, gyere, gyere. Gyere! Nagy lendület. Ez az! 5! 5 darab van még, gyerünk, kezd el! Adrián, kezd el! Gyere, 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 gyere. gyere, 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 gyere! Gyerünk! Gyere, fél percet van. Ne tökölj most a végén, told meg egy bármaszal a Gyere, pistől. itt a vége, Gyere, itt a vége, itt a vége. Gyerünk! 20 másodpercben még 2 benne kell legyen. Így is van. Gyere, Gyere, oké, lejössz, lejössz. és már menjél vissza! Leráz. Gyere! Itt a vége. Gyere már! Gyerünk! Gyere, Adrián, ez Azaz, az! és még egyet, gyere, lejössz. menjél neki! Számolok Menjél vissza, neki! gyerünk, neki menni, 5, 4, gyerünk, indulunk. 3, 2, 1, jó. Sonny Marber. Sonny. Még. Stop, ja.